Üdvillő módon mindenkinek. Az iGreen Kft. Felkeresett, hogy lenne kedvem egy inverter tesztre, és természetesen élek a lehetőséggel, és nagyon köszönöm szépen, hogy kipróbálhatok egy másik invertert is, ami szintén megtalálható a webáruházukban. És természetesen gondolván azokra az emberekre, akiknek nincs sok helyük, most egy kisebb modellt választottam, mert ugye többen kérdezték ezt már, hogy oké, hogy itten tesztelgetitek az ilyen 5, 6, 8, 10, 12 kW-os invertereket, de mi a helyzet azokkal a kicsi emberekkel idézőjelbe, akiknek nincs sok helyük a tetőn, meg egyáltalán eleve nem akarnak egy akkora nagy rendszert, nekik egy kisebb rendszerre lenne szükségük, és onnan is akarnak látni megbízható tesztet. Na most akkor próbáljuk meg ezt kivitelezni, ugye az igényeknek megfelelően, amiket ugye mostanában fejlesztettem, majd megint megnézzük itt az összes dolgokat. Jelen inverterünk egy 24 voltos 2,4 kW-os inverter, és a nagy előnye, ami hátránya is egyben, de mégis az előnye most esetünkben, az az, hogy kevés napelemmel is működik. Tehát 1000 wattnyi napelemet lehet rákötni, viszont ugye megvan az az előnyünk, hogy nem csak 120 volttól indul az MPPT, és ugye a nagy modelleknél a 120 volt az csak az indulás. Tehát ott nem jó hatásfokkal dolgozik. Na esetünkben gyakorlatilag 2 napelem sorbakötésével is már jó hatásfokot tudunk elérni. Itt a kicsi rendszerre megyünk rá gyakorlatilag, amikor nem sok mindent kell kiszolgálni, csak kevés dolgot, viszont ugyanúgy köthető rá egy kis combosabb kis akupak, és akkor szépen elkezelgeti ott magának a rendszer. És alapvetően hálózatot is lehet hozzá kötni, ugyanis ez egy off-grid inverter, ami beépített töltővel is rendelkezik, de nem kötelező használni a beépített töltőjét, tehát ugyanúgy át tud váltani hálózatra magától, mint az eddigi bemutatott változatok. Nézzük is akkor, hogy mit kaptam. Első körben használati utasítás CD 2 darab adatkábel, USB és sorosport, és akkor az inverter. Egy nagyon cuki változat egyébként. Nagyon-nagyon tetszetős, valahogy óvatosan kiszedjük. Így néz ki a kis inverterünk. Nagyon kis cukorfalat egyébként, de annak ellenére, hogy ilyen kis pici, anyag van benne, súlya van neki hiába. Ide fent ugye belülről, ha benézünk, látunk egy tekercset, hát valószínűleg ti nem látjátok, de én belelátok. Másik oldalt is látunk némi kis hűtőbordát, kis trafócskát, stb. A felső oldalára tettek egy USB és egy sorosportot. Alól itt van a csatlakozóink, napelem oldal, akku oldal, és akkor itt a kisebb kis csokikba a hálózat oldal be-ki, egy kis biztosítékkal, egy darab földelő csavarral, 2 kis ventilátor ügyesen, elején pedig len. Hát a már jól megszokott MPP szoláros bekapcsoló gombos kis kivitel. Hát nagyon tetszetős. Hát ez olyan kis cuki. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit fog tudni. Már azért megterheljük, attól függetlenül. Száraz adatok, inverter és töltő, modell PIP 2424 MSE 1, -10-től 50 fokig lehet használni, inverter mód 3000 volt per 2400 watt, 24 volt bemenő, 113 amper, 230 volt AC 50 vagy 60 Hz kimenő, egyfázison 13 amper, töltőmódban ugye 16,9 amper egyfázison, bemenet, DC kimenet névleges, ugye ez 27 volt, 15/25 amper, AC kimenet 50 vagy 60 Hz, 230 volt, 13 amper úgy szintén, és a napelemes töltő, az pedig len 1000 wattos, 24 volt névleges feszültségű, és ugye a munkapontunk az 30 volt és 80 volt közé kell essen, maximum 102 volt lehet az üres járat. Tehát MPPT-vel szerelt változat, ezt a változat csinálják PWM-mel is, de ez az MPPT-vel szerelt változat, a 102 voltos. Természetesen itt nem arra kell törekedni, hogy a 102 voltot megközelítsük, hanem valahol a 30 és a 80 volt közzé legyen téve nekünk, és az 1000 wattot nem nagyon meghaladóan, ugyanis nem szereti a készülék, ha túlterhelik. Semmelyik nem szereti, de ez sem szereti.
Be kell tartani a játékszabályokat, és akkor hosszú életű lesz a rendszerünk. Fölkerült a falra az inverter, és ha már kaptam hozzá ennyi minden jó kis mindenféle dolgokat, mint USB, meg sorosport, meg stb. Az USB-t igénybe is vesszük. Egy Windowsos tablet PC-t csatlakoztattam most így hozzá az inverterhez, és természetesen egy HDMI kábellel egy televízióra is rácsatlakoztattam ezt az egész mindenséget, hogy akkor valamit lássak is már belőle. És természetesen bevakítottam az ablakot, igen, muszáj bevakítani, különben itt bejön az összes fény, és semmit nem látok magam előtt. Ti meg még annyit sem gyakorlatilag. Na, itt most ezen a felületen nagyon szépen be is lehet állítani egyébként a dolgokat. Természetesen nem csak a felületen lehet beállítani, hanem lehetőségünk van arra is, hogy ugyanígy beállítsuk itt a gombokon keresztül is. Ha itt akarjuk állítani, akkor ugye csak nyomunk egy hosszú Entert. Addig nyomjuk az Entert, amíg meg nem jelenik a menü. Most megjelent a menü, középső gomb, és itt szépen tudjuk állítani, a Solar Mode van, 40 ampere, UPS üzemmód, stb. Tehát ugyanúgy itt is lehet mindent állítani, de itt a felületen sokkal egyszerűbb egyébként. Szóval nézzük, hogy mit mutat nekünk itt a felület per pillanat. A grafikus felületünkön gyönyörűségesen látjuk egyébként, hogy most per pillanat van aktív kimenetünk, van akku a rendszerbe, a napelem is dolgozik, a hálózat, ami per pillanat nincs. Ha kicsit jobbra tekintünk, akkor meg ugye látjuk azt, hogy nincs hálózati áramunk, nincs frekvencia, napelem oldalról 69 volt a bejövő, nincs bejövő teljesítmény, 27,3 volton van az aksi, tele van az aksi, nincs bejövő áram. 1 amperrel merül az aksi érdekes módon, pedig len csúrig vagyunk, érdekes mód, ezt nem értem, hogy ezt hogy tanálta ki egyébként. Frekvencia 50 Hz, 228 a kimenőnk, és 0 a kimenő teljesítményünk. Lenti sarokba egyébként névleges adatokat fog mutatni, ezen az oldalon pedig egy CPU, stb. Ahhoz, hogy ezeket a beállításokat tudjuk babrálni, ahhoz be kell jelentkeznünk, méghozzá itt ezen a két arcon kell kattintani egyet, és beírni jelszónak az, hogy adminisztrátor, kisbetűvel, csupa kisbetűvel egyébként. Hogyha egyébként megnyitjuk a kalapács és villáskulcs ikonocskát, akkor ugye egy új ablak fogad bennünket, ahol ugye elég sok minden van, tehát kikapcsolhatjuk például a csipogót, ne csipogjon, borzalmasan hangosan csipog egyébként, háttérvilágítást ki lehet kapcsolni, induljon-e újra, hogyha túlterheltük a készüléket, induljon-e újra, hogyha túlmelegedett a készülék. Bal oldalon a Charges Source Priority-nél tudunk beállítani olyat, hogy honnan töltse a készülék az akukat. Jelen pillanatban a Utility and Solar van megadva, de egyébként ezt a legördülő menüből tudjuk módosítani, tehát lehet csak hálózat, napelem elsődlegesen, hálózat és napelem, vagy csak napelem Solar Only. Ez lenne az OSHO beállítás egyébként, Solar Only. Output Source Priority-nél be tudjuk azt állítani, hogy milyen üzemmódban legyen a készülékünk. Jelen pillanatban ez Solarban van. A legördülő menüből itt is tudunk választani, hogy legyen hálózatüzemmód, napelemüzemmód, vagy SBU, Solar Battery Utility sorrend. Konkrétan, hogyha az Utility-t választom, akkor az történik, hogy tisztán hálózatról fog menni, teljesen mindegy, hogy le van merülve az aksi, fel van töltve az aksi, süt-e a nap, nem süt a nap, nem foglalkozik semmivel, hálózatról fog teljesen működni a készülék. Amennyiben a Solar módot választom, akkor gyakorlatilag az történik, hogy ameddig van a napelemből bejövő teljesítmény, addig akku és napelemről fog üzemelni. Hogyha lemerül az akku, akkor természetesen megyen hálózatra magától, vagy ha lemegy a nap, hiába tele van az aksi, akkor is átmegyen hálózatra. Tehát ez ilyen akkukímélő üzemmód lenne, ami télen egyébként nagyon-nagyon jó dolog tud lenni. Ezt egyébként az Apple-val el is tudjuk menteni konkrétan. Tehát ott fel is jön, hogy setting successful, tehát visszajelez nekünk a készülék, hogy minden rendben van. AC Input Range, 2 mód közül tudunk választani, az egyik az Appliance, a másik a UPS. Az Appliance az hosszabb átváltási időt csinál, a UPS az pedig gyorsabbat, tehát hogy szünetmentesként működjön nekünk ez a dolog, maradhat UPS-be. Battery Type, az most AGM-en van per pillanat, de a legördülő menüből ugyanúgy tudunk választani egyébként Flooded-et vagy User-t. AGM a felítatott akku lenne gyakorlatilag, a Flooded az elárasztott
sima savas akku, a user az pedig, amikor mi akarjuk babrálni a feszültségeket. Ezt most át is állítottam gyakorlatilag userbe, és innentől kezdve mi fogjuk tudni állítgatni itt a dolgokat. Van egy ilyen, hogy bulk charging voltage, ez ugye a maximum töltés, hogy mennyi legyen a maximum feszültsége az akunknak. Hát mivel most én lítium-ionnal dolgozok, én ezt most le is fogom szedni így kapásból, szerintem 27. Hát 27,4 bőségzavara. Ezt így el is mentjük. A float az pedig lemaradhat 27 volton, az teljesen tökéletes a csepptöltés, de egyébként ezt is lehetne feljebb is venni akár. Van még itt nekünk egy Battery Equalization opciónk, ez disable-ön van, ami azt jelenti, ki van kapcsolva, ez csak targonca akku esetén éri meg használni. Más körülmények között teljesen felesleges, semmelyik másik savas akku nem igényli azt, hogy túlcsordulásig töltsük, hogy kiegyenlítődjenek a cellák. Kicsit jobb oldalt van egy Max Charging Current, az ugye a maximum töltőáram akar lenni. Max AC Charging Current, maximum töltés ugye a hálózatból. Back to Charge Voltage, 23 voltra van per pillanat állítva. Ez a feszültség felelős azért, hogy meddig merítheti le az akukat SBU módba. Back to Discharge Voltage 27 voltra van állítva, ő pedig len ugye azért felelős, hogy hány voltnál térjen vissza akku és napelem üzemmódra, amikor ugye átment utility-be, mert ugye egyszer elérte a 23 voltot, és hogy mennyit kell neki töltődni ahhoz, hogy újra tudjon működni napelem és akkuról. És van egy Battery Cut-off Voltage, az 21 volt, tehát ezen a feszültségen fog kikapcsolni lényegében a készülék, és itt abba hagyja gyakorlatilag az akunak a nyúzását. Tehát ilyen nehéz beállítani ezt a készüléket. Hát ezt a pár kis opciót kell neki megadni, hogy milyen akunk van, mennyivel szeretnénk tölteni, meddig szeretnénk tölteni. A többi módokat meg gyakorlatilag egyszer beállítja az ember, és gyakorlatilag szinte úgy tud maradni. Ez a Watch Power egyébként nem számolja azt, hogy hány kilowatt ment át az inverteren, mennyi jött a hálózatból, honnan, mi jött, mennyi töltődött az akuba, stb. Azonban ez is loggol dolgokat, hibakódokat elment, áramszüneteket, stb. Amiket egyébként itt a felső sorban lévő van nekünk az a kis képecske, meg van a kis könyvecske, ott lehet visszakeresni ezeket a dolgokat. Hát mivel pár perce van beüzemelve a készülék, ebben még semmi nincs loggolva per pillanat, tehát visszanézni csak azt tudnánk, ami már a múlt gyakorlatilag. Jelen pillanatban most még üres a készülékünk. Na de kezdjük akkor a tesztet. Kezdésnek nézzük is meg azt, hogy per pillanat ugye akus üzemmódban vagyunk, akus és napelem üzemmódban. Ha a fázis és a nulla között mérek, akkor mérjük is a 228 voltot, és hogyha a védő és a nulla között mérek, akkor a 0 voltot mérem, tehát ebbe benne van az a kis kiegészítő relé, ami összehúzza a védőt a nullával akus üzemmódban. És nyilvánvalóan, hogyha átváltok hálózatüzemmódra, akkor el fogja engedni. Fázis és védő között pedig mérem ugyanúgy a 228 voltot. Na hát ugye érdekes dolog ez, hogy valahogy a többi inverterekből mindig kispórolják ezeket a dolgokat. Nem tudom, hogy miért kell kispórolni azt az egy szemrelét, mikor egyszer szoftveresen itt már annyira könnyű dolgokat módosítani, hogy hihetetlen. Tehát jelen pillanatban akkuról és napelemről üzemelünk. 1000 wattnyi napelemet kötöttem rá, de nyugati string. Ugyebár itt látjuk szépen a feszültséget is, hogy 68 volt. Jelen pillanatban ugye nem kapunk belőle semmit. Az időjárásunk az nem olyan nagyon tökéletes, mert ilyen fátyolosba ment át, de hát nincs ezzel semmi baj. Attól függetlenül még itt működni kell a dolgoknak, csak kisebb teljesítményen. Felkapcsoltam a fogyasztómat. Hát adjunk neki akkor, vagy 1, 2, 3. Hát egy ilyen 3 hősüsit. És akkor azt látjuk, hogy 1600 watt az, ami per pillanat kimegy. Nagyon jó a fogyasztási értékünk, 1617 volt amper, 1614 watt. És akkor innentől kezdve már kapunk gyakorlatilag már a napelemek irányából is egy kis villanyt. 295 watt. 61 voltos a munkapontunk. Hát gyönyörű szépen teszi a kis dolgát. És a többit akuból zabáljuk. Láthatjuk egyébként nagyon szépen az órákon is, hogy
Milyen gyönyörű szépen átmentünk ugye mínuszba, hát akkor adjunk még az érzésnek. Én felkattintok még egyet, meg még egyet. Hát így már 7-es kódot kaptunk, ugyanis 2600 watton vagyunk. Tehát ilyenkor jelzi a készülék, hogy baj van, és egy idő múlva el is ejt. Úgy látom, hogy megállt. Igen, na ez volt a túlterhelés. Lekapcsolok akkor róla egy dolgot. 2-4 fölé nem kell menni ezzel se. Nyilván visított is volna, hogyha megengedtük volna neki a dolgot. Ilyenkor kapunk egy ilyen szép nagy piros villogót, hogy kemény túlterhelést adtál, öcsém. Ennyire durván azért ne csinált. Na most elvileg ez magától újra kéne induljon, és meg is tette egyébként, láthattuk az órával, hogy feljött vissza megint a 229 volt. Tehát akkor csináljuk csak előről. 1, 2, 3, 4, 4-et kapcsolok akkor be neki, és az 1900 watt. Kb. 1900 watt, 2100. Igen. USB-n kommunikálunk, de attól függetlenül lassan jönnek meg az adatok. Ez a 2,1 kW gyakorlatilag ez a vége a dolognak. Természetesen egy pici túlterhelést engedélyez az inverter, de attól függetlenül nem állja azt, hogy túl sokáig terheljük a nagyon nagy teljesítményen. És akkor láthatjuk itt, hogy load percent 89%, battery discharge 75 ampere. Igaz, mindig nézegetem itt, hogy mennyi az adathoz, közben ott van a képernyő sarkába. Igazából. Hát nagyon szépen megyen. Ez ilyen kisebb fogyasztásokat mindenféle gond nélkül ki tud elégíteni. Túlterheléssel, tehát óvatosan, mert egy nagyon-nagyon picit engedi magát túlterhelni, de ha nem veszünk róla tudomást, akkor azonnal tilt. Természetesen bizonyos idő múlva újraindul magától, tehát ez így nagyon-nagyon jó. Lássuk, akkor adjunk neki hálózatot, illetve, hogy jelen pillanatban ugye 0 watt ugye a felvételünk. Lássuk, hogyha én adok neki hálózatot, és a hálózat csak készenlétben van, tehát még nem váltottunk át egyébként. Továbbra is megyünk napelemes akkus üzemmódba. 1 watt a készenléti felvétel, és akkor nézzük meg azt, hogyha átkényszerítem hálózatra, konkrétan azt mondom neki, hogy akkor ne szolárba menjünk, hanem menjünk utilitybe. Igen, megtörtént az átváltás. Innentől kezdve ugye teljes mértékig bypassban vagyunk, napelemtől és akutól függetlenül, és 1,8 watt a készenlétünk. Természetesen, hogyha most én ezt lekapcsolom, akkor ugye észre se vesszük. Hát az óra azért killengett egy kicsit, ott figyeld, amikor átváltunk. De attól függetlenül nyilvánvalóan túl kéne, hogy élje minden az átváltást. Na de erre fogunk most még kísérletet tenni, hogy ha például működik egy számítógép, akkor leáll a számítógép az átváltások között. Hálózatról akura, akuról hálózatra váltás közben. Vagy minden úgy megyen flottul tovább, mint ahogy az meg van tervezve, hogy full szünetmentesek maradunk. Mostanában jött egy hozzászólás, hogy valakinek az invertere nem úgy működik, ahogy kell. Konkrétan a fő probléma az az volt, hogy ha hálózatról akura mentünk, vagy ha akuról hálózatra, akkor egyszer leállt a számítógép. Na most ennek akarok utána járni. Mivel semmilyen más számítógépem nincs, csak a vágógépem, ezért azt kiszedtem a helyéről. Hozzácsatlakoztattam egy monitort, meg majd hozzácsatlakoztatunk valami kis fogyasztót is még. Első körben indítsuk el a számítógépet. Hát csavarhúzóval, mert nincsen nyomógomb. Úgyhogy ezzel tudjuk elindítani. Lényegében egy tollal is el lehet, hogyha szép fényes az eleje, ha nikkelezett. Tehát megvárjuk, hogy betöltsön a rendszer. És akkor át fogunk állni akkus üzemmódról hálózat üzemmódra, és a számítógépnek nem szabad közben kikapcsolni. Ha az inverter úgy végzi a dolgát, ahogyan azt kitalálták. Ugyanis ez egy szünetmentes táb helyett is használható dolog, attól függetlenül, hogy már este van, attól függetlenül ennek ugyanúgy kell működni. Tehát itt van az alaprendszerünk, szépen működünk,
Láthatjuk ott a valós idő, 19 óra 20 perc, és most át fogunk állni hálózatra. Közben itt is rögzítve van, de a képernyő sarkából ezt látjátok. Mindjárt átállunk hálózatra, és a számítógépünk tökéletesen működik, minden gond nélkül. Nehezítsünk egy kicsit a dolgán, menjen még valami háttérbe, mondjuk egy kilowatt, mit tudom én mi. Több minden menjen az inverterről. Most minden a hálózatról megy, de el fog menni a villany. Le fogom kapcsolni a villanyt. Itt fogom megszüntetni neki fázis nullát. A számítógépnek nem szabad leállni. Nem állt le. Jó. Hát még erősítsünk egy kicsit rajta, menjen még valami. 4 darab hősüsi. Most ugye ez akkuról megy. ,2 kW megyen per pillanat. 2,2 kW-tal fogunk átállni hálózatra. Megtörtént, a számítógépünk még mindig működik. Most ugye innen vesszük az összes villanyt. De most fog jönni egy áramszünet. A számítógépnek nem szabad megállni. És nem áll meg. Hiába. Egy jó gép az jó gép. Tetszik ez nekem. Akárhányszor fogok üzemmódot váltani, soha nem szabad akkora áramszünet legyen, tehát olyan gyorsan kell neki váltani, nem szabad megérezze a számítógép. És most jelen pillanatban 2 kW-tal nyúzzuk. Semmi. Észrevétlen az átváltás. Ebbe az a szomorú, hogy akkor az úrnak az inverterével valami probléma van, nagy valószínűséggel. És igen, ezzel sincs semmi baj, csak a képernyő kímélő az, ami itten szórakozik. Ugye a menet közben itt nekünk megy továbbra is a Watch Power. Tehát ez a teszt kipipálva nagyon szépen vált hálózat és akkus üzemmód között. Teljesen mindegy, hogy nagy terhelés vagy kis terhelés van. Most ugye lement a terhelés. Visszatesszük a hálózatot. Most levesszük a hálózatot, megint egy áramszünet legyen. Láthatjuk egyébként itt, hogy van azért egy pici kis kilengése a mutatónak, de ez olyan minimális, hogy nem érzi meg semmi gyakorlatilag. Természetesen azért, amiért ez egy kisebb inverter, attól még ugyanúgy a 2 kW-os 2300 wattos Angle Gridert ugyanúgy vinnie kellene. Na lássuk, elindul egyáltalán. Mérőórák a sarokba, szépen ügyesen. Kérlek szépen, minden további nélkül. Hibátlan. Hát, viszi, mint forrókés a vajac. És ha már műhely felszerelés, akkor nézzünk egy kis kompresszort is. Hát nyilvánvalóan azt a nagyot nem fogom tudni megoldani semmi szín alatt se. Ő egy ilyen 1,5 kW-osnak vallja magát. 110 liter per perc, már ennek semmi közünk hozzá. Itt a nominal power a lényeg, 1500 wattos. Beindul vagy nem indul? Mérőórák sarokba, lássuk. Minden gond nélkül. Hát úgy viszi, mint forrókés a vajat szó szerint. Nagyon baba. Szépen töltődik. Simán. Lássuk még egyszer. Én nem láttam az órákat, csak azért. A sarokban nektek ott van, de én nem láttam, mert én a kompresszort néztem.
meg se kottyan neki. Igen, az ampermérőnk az egy kicsit olyan, hát nem jól mér, alacsony tartományba maradjunk annyiba. De mindegy, láthattuk, hogy ez viszi. Nagyon-nagyon baba kis inverterrel állunk szembe. Hát kegyetlen jó. Heggeszteni azért nem mernék róla egyébként. Mondjuk az is igaz, hogy a heggesztő az nem 1,5 kW-os, hanem az 4 kW körül van. De szerintem azt kiakasztaná nagy valószínűséggel. De valószínűleg tönkre akkor se kéne, hogy menjen, ugyanis minden védelemmel el van látva a készülék. Tehát ha túlterhelés van, úgyis megáll. De nagyon-nagyon jók vagyunk. Következzen egy negatív energia irányteszt, hogy a készülékünk táplál-e be a hálózatba, vagy sem. Egyébként nem táplál be, ugyanis a teszt folyamán már többször váltottunk az üzemmódok között, és egyszer sem állt meg a sárga inverterem, ami a hálózatot szolgáltatja, 8-as kóddal. Amennyiben 8-as kóddal megáll, ugye ott valamilyen negatív energia irány alakul ki, ha csak rövid időre is, de kialakul. Nagyon-nagyon nagy különbséget kell tenni egyébként a kettő dolog között, amikor folyamatos betáplálás van, vagy amikor csak egy kicsi betáplálás keletkezik. Na de most ugye utána járunk ennek a dolognak. De ugye, mivel, hogy mondtam a videó elején is, hogy történtek fejlesztések, éppen ezért most bevetjük a fejlesztéseket. Tehát ő egy AM digitális villanyóra, ami egy fázisra készült, és szépen rajta van egyébként az is, hogy ott a kis piktogram, 2 kis nyilacska, hogy ha betáplálok rajta keresztül, akkor is fogyasztásnak fogja minősíteni, viszont kijelzi ezt nekem, a negatív energia irányt. Hivatalosan megvásárolható verzió, fel kell keresni a gyártót, és meg lehet vásárolni. Itt majd a kijelzőkön szépen fogja mutatni azt, hogy negatív energiairány van-e, vagy nincs. Egyébként mindig a P pozitív az, ami folyamatosan jelzésre kerül. Természetesen továbbra is fázis helyesen fogok csatlakozni. Ez nagyon-nagyon fontos. Lássunk egy bottolást, hogy bottol be a készülék. Remélhetőleg látunk is belőle valamit. Tehát ott van az összes piktogram, amit meg tud jeleníteni. Egy sorozatszám. És mikor a sorozatszám megvan, akkor ott van nekünk fent egy P plusz jelzés. Ez azt jelzi, hogy gyakorlatilag most fogyasztás van, illetve hogy nincs negatív energiairány. És igen, jól látod, több mint 20 kWh ment már át az órán, ugyanis én ezzel már kísérleteztem eleget, hogy lássam, hogy működik. Mire kell figyelni lényegében. Elég sokszor fog felvillanni nekünk ez a sorozatszám, amit a tetején is meg van jelenítve. Nagyon-nagyon sokszor mutatja, és mindig egy ciklust kell várni, hogy újra az elfogyasztott kilovattórákat mutassa, és az energia irányunkat. Az első indítást követő talán 5 percig 2/10-essel mutatja a fogyasztást, aztán szépen kerekít, csak 1/10-essel fogja már mutatni. Tehát ettől nem kell megijedni, hogy majd a 20,09 az el fog tűnni 20-ra. Lássuk akkor, hogyha csatlakoztatjuk a készülékünket a mérőhöz. Pont egy ciklus egyébként elmúlt. Tehát nyilvánvalóan még pozitívba kell, hogy legyünk, mivel még nincs hozzá csatlakoztatva az inverter. Most fogom felkapcsolni a biztosítékot, és ugye itt megjelenik nekünk a fázis ikon, de nem áll át, ugyanis SBU módban vagyunk, vagy szolárba, már nem emlékszem itt, hogy mibe hagytam. Tehát pozitívban vagyunk. Átkényszerítjük a készüléket hálózatmódra. Igen, szolármódban vagyunk. Átkényszerítettük. És bizony továbbra is pozitívak maradtunk. Tehát nincs betáplálás, nincs negatív energiairány. Na most, hogy egyértelműbb legyen, hogy milyen az, amikor valóban negatív energiairány van, hát ezzel a készülékkel nem lehet ezt előidézni, akármit csinálunk, tehát ha felkapcsolok, ha elkapcsolok, ez mindig pozitívban fog maradni.
teljesen mindegy, hogy mit fogok csinálni, tehát ez így is úgy is mindig pozitívban marad. De hogy lássuk azt, hogy az óra valóban megmutatja a negatív irányt, egy betáplálós invertert fogok hozzá csatlakoztatni, és fogjuk látni, hogy milyen az, amikor negatív energiairányunk van. Ugyanis a betápláló inverter az betáplál, nincs mese. Természetesen, hogyha be akarok táplálni egy szigetüzemű rendszerbe, akkor azt a betáplált mennyiséget el is kell fogyasztani, különben meg fog állni az inverter. Na már most jelen pillanatban beindítottam egy hősüsit. Itt van a betápláló inverteremnek a dugasza. Ez olyan, mint egy balkonszolár lényegében. Erről szólna egyébként a balkonszolár, hogy az ember így becsatlakoztatja a hálózatba, ráköti a napelemeket, bekapcsolja és működik. Jelen esetben nekem még nincs bekapcsolva, de mindjárt bekapcsolom. És akkor megláthatjuk, hogy szépen a P pozitív az P negatívra fog változni. Hopp, ott is van. Már P mínuszba vagyunk, ugyanis elindult a betáplálás. Tehát eme készülék megmutatja azt, ha negatív energia irány van. Nagyon-nagyon fontos, úgyhogy nincs kecmec, olyan fejlesztést hoztam. Ha az azt mutatja, hogy P- van, akkor bizony betáplál a készülék. De ez nem táplál be. Nagyon-nagyon fontos. És nézzük azt meg, hogy ha már ilyen szép kis kísérletünk van, ott van a P-unk, és mivel elég szép teljesítménnyel toljuk befele, még fel is villan nekünk egyszer-egyszer a kis köröcske, de most én kihúzom. Tehát kihúztam a dugvillát, hogy vissza fog váltani P pozitívra, mihelyt megszűnt a negatív energiairány. Na, tehát ellenőriztük a készülékünket, hogy valóban meg tudja mondani azt, hogy van-e negatív energiairány, vagy nincs, és ellenőriztük azt is, hogy a tesztelt készülék tökéletesen megbízható, nem táplál be. Tehát összességében egy nagyon jó készülékkel állunk szembe, ami biztonságosan használható hálózattal és hálózat nélkül is. Ugyanakkor jó választás abban az esetben, ha ilyen 2 kW körüli csúcsfogyasztásunk van. Rövid időre engedi a 2,4 kW-ot is, de az csak rövid időre. Kevés napelemtáblával beéri, és még mindig jó hatásfokkal fog tudni dolgozni. Gondolok itt arra, hogy 2 darab 250-es sorba kötve, meg még 2 darab 250-es sorba kötve, ezek párhuzamosan be az MPPT-re. És pont fogunk kapni egy ilyen 70 volt körüli munkapontot, amit tökéletes a készülék számára, és az 1000 wattot pont kimaxoltuk. Ha újabb táblába gondolkozunk, akkor ugye ez a 450-500 watt körüli táblából jöhet szóba 2 darab, de azok már csak párhuzamosan, azok már magasabb feszültségűek indulásból. Én nagyon szépen köszönöm az Argin Kft-nek, hogy eljuttatta hozzám a készüléket, és hogy megnézhettem minden oldalból, hogy viseli a túlterhelést, hogy viseli az átváltásokat, és természetesen, hogy biztonságosan használható a magyar háztartásokban is. A károk elkerülése véget a szerelést mindig bízzuk szakemberre, amennyiben nem vagyunk hozzáértők. Ha tetszett a videó, akkor látogass vissza később is, és nyugodtan dobhatsz egy lájkot is, mert teljesen ingyen van még mindig. A következő videóig is, na csá!